Nagy verseny van készülőben a vadasparkban. Az óvónéni felügyeli a versenyt. Utolsó felszólítás! A gyerekek rajthoz állnak kedvenc állataikon. Izgatottan várnak a jelre. Rajt! Hatalmas hajrába kezdenek a versenyzők. Neki mekegve rohan Katával a hátán. Nem győz kapaszkodni. Tomika vidáman trappol Fánival. Peti Oszkár bundájába kapaszkodva bíztatja. Gyorsabban! Gyorsabban! Röfi minden erejét összeszedte, hogy Violával minél előbb célba érjenek. A verseny már a vadaspark felénél tart. A közönség újjongva szurkol a gyerekeknek. Hajrá! Mindenki húzzon bele! Nagyon szoros a mezőny. Az óvónéni a célhoz siet. Lassan várhatóak a versenyzők. Vajon ki tűnik fel elsőként a célegyenesben? Már jönnek is a srácok! Gyerünk! Már csak pár méter van hátra! Tomika ér be először a célba! Az óvónéni kihirdeti a verseny eredményét. A lurkok büszkén állnak a dobogón. Az első helyezett átveheti az ajándékokat. Gyertek, jut mindenkinek az ajándékokból, szólt a többieknek Tomika. Majd egészen estig játszottak együtt a vadasparkban.